Közélet, kultúra, hit és sport. Köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Heti Krónika című közéleti magazin műsorunkat láthatják, mellyel minden pénteken 18 óra 7 perckor jelentkezünk. Nézzük mai témáinkat! Megalakult a Pomázi Civil Szövetség. Adomány a Matasztól az idősek otthonának. Tóth Barnabás és Simonyi Balázs filmrendezők. Immár hivatalosan is bejegyzésre került a Pomázi Civil Szövetség. A megalakulásban 7 szervezet vett részt, a szövetséghez azonban folyamatosan lehet csatlakozni. A szövetség elnöke Gyarmati Fruzsina a vendégünk. Köszöntöm a kedves nézőket, stúdiónk vendége Gyarmati Fruzsina. Szervusz Fruzsina! Szervusz Teri! Én is köszöntöm a Pomáz TV nézőit. Ő a Pomázi Civil Szövetség elnöke. Ami most derült ki, ugye, mert jogilag most lett rendezve. Igen. Engem mégis az eleje érdekelne elsőként, hogy hogyan jött az ötlet. Talán a régebben megrendezett civil fórumok adták az ötletet ennek a létrehozásához? Igen. Tehát volt már 3 civil fórumunk. A harmadik az Örökség udvarban lett megszervezve, és ott egy ilyen ötletbőrzét tartottunk, hogy a civilek mit tudnának tenni. Van egy szlovák ház, ami most nagyon romos állapotban van, és ennek a felújítását, illetve utána, hogy milyen célokra lehetne használni, hogy itt egy ilyen ötletbőrzét tartva elkezdtünk ötleteket összerakni. Ez volt a kiinduló pontja tulajdonképpen, hogy beszélgettünk több egyesülettel, hogy közösen egy célért nagyobb az esélyünk, hogy valamit is elérjünk. Tehát így jött az ötlet, hogy novemberben kezdődött az megalakulásunknak a története, és most januárban jegyezték be. És hát valóban az első célunk az az lenne, hogy ezt a szlovák házat egy civil házzá alakítsuk. De ez természetesen nem egy öncélú dolog lenne, hanem a pályázat ugye kiírta azt, hogy milyen kötelezettségeket kell vállalnunk. Tehát például turisztikai irodát kell létrehoznunk, fenntartani, működtetni, a tájházzal szorosan együttműködni, ha vannak programok, akkor ebbe bekapcsolódni. Tehát itt nem azt kell elképzelni, hogy lesz egy klubhelységünk saját öncélra, hanem itt be fogunk kapcsolódni a városnak a vérkeringésébe, ezzel a civil házzal, és mellesleg itt az egyesületeink 7 alakultunk egyé, most egyelőre Pomáz Civil Szövetség. Ezt el is tudnánk mondani? Ezt? Igen, 3 egyesületünk van, az Opánke Hagyományőrző Szerb Kulturális Egyesület, a Pomázi Lokálpatrióták Egyesület, Közösen a Városunkért Egyesület, az egyéb kis civil csoportok, akiknek még jogilag nincsen bejegyezve, a Pomáz Felvégszépítő Csoport, a Pomázi Agapé keresztény csoport, a Magyarok Szövetsége Pomázi csoport és a Szent István téri akciócsoport, a SZITA. Tehát így vagyunk 7, akik így megalakultunk egy szövetségé. Valóban januárban jött meg a bejegyzés erről, és most ugye az első célunk az, hogy ugye megpályáztuk, hogy legyen egy külön kis helységünk, és ezzel is próbálunk a pomázi kulturális életet legfőképpen egy kicsit még nagyobb szintre emelni.
Az, hogy be kellett egyeztetni a szövetséget, az abban segítség, hogy esetleg pályázatokon tudtok indulni? Igen. Tehát anélkül nem tudtatok volna. Hát anélkül nem, igen, mert az önkormányzati pályázathoz is feltétel volt, és hát szeretnénk még tovább pályázni. Most, ha jó Isten is úgy akarja, és megnyerjük a pályázatot, akkor még nagy munka vár ránk, mert ugye fel kell újítanunk. És valószínűleg itt is pályázni fogunk. Szerencsére, tehát itt csináltunk egy felmérést, mind műszakilag és anyagilag is. Lesznek vállalkozók, akik már felajánlották a segítségüket, a munkájukat, amiben tudnak nekünk ingyen, önkéntes alapon segíteni, és vannak már anyagi támogatások is, akik már előre így megelőlegezve a sikert, már vannak ilyenek is. De természetesen ez nem lesz elég, tehát itt gondolkodunk olyanban, hogy egy jótékonysági bált szeretnénk szervezni, ahol talán reméljük, hogy az emberek adakoznak, és akkor be tudjuk fejezni 2 év alatt működőképessé ennek a háznak a felújítását. Azt mondtad, 7 alakultatok meg, így de van. Ez nem jelenti azt, hogy nem bővülhettek. Így van, igen, ezt szeretném is így nyomatékosítani, hogy várjuk a többi pomázi egyesület, civil csoportnak a jelentkezését. Tehát ez csak az alakuláshoz kellett, hogy meglegyen a létszám, de természetesen tehát várjuk a jelentkezőket. Lesz majd egy jelentkezési lap, amit majd nem sokára a civil szervezeteknek el fogok juttatni, ami alapján lehet jelentkezni, és utána az alapszabályunk azt mondja, hogy a közgyűlésen ezt meg kell szavazni. De természetesen nem csak pomázi egyesületeket várunk. Tehát jöhetnek a település környékéről is, tehát nem feltétel. Tehát ennek a civil szövetségnek a másik fontos funkciója, hogy itt egymásnak segítséget tudjunk nyújtani. Tehát ha van egy kis civil csoport, aki egy olyan projektbe szeretne elindulni, amiben úgy érzi, hogy az ő ereje nem elég, akkor mi mellé állunk, segítünk pályázatot írni. Lesznek szakmai műhelyeink, amiben bele lehet csatlakozni. Tehát itt ugye itt több funkciója van ennek a szövetségnek. Az egy szelete, hogy mi most a civil házra nagyon most nyomatékot tettünk, de itt tulajdonképpen segítséget szeretnénk nyújtani, érdekképviseletet. Azon kívül a külhoni magyarokkal is nagyon szívesen felvennénk a kapcsolatot. Tehát nekik is akár segítséget nyújtani, vagy megismerni még jobban egymás kultúráját. Tehát nem zárkózunk el ettől sem. Tehát itt az a lényeg tulajdonképpen, hogy próbáljunk egy szövetségé alakulni, mert igazából mindannyiunknak egy a célja, mint ahogy a mi alapszabályzatunk is megfogalmazza, hogy a pomáz város fejlődéséért szeretnénk tenni. Ez teljesen mindegy, hogy most kulturális, lehet szociális jellegű, lehet környezetvédelem, lehet állatvédelem. Tehát itt az a lényeg, hogy egységben az erő, mondhatnám így tömören. Hogy mi derült ki számodra, így könnyebb, ha talán így teszem fel a kérdést, amikor megtartottátok a civil fórumokat, mennyien gyűltetek össze, mi lett nyilvánvaló, tehát hogy mi szükséges itt ebben a városban, mik merültek fel? Valóban az első civil fórumon bemutatkoztunk, valóban
Nagyon sok egyesületünk van, vagy civil csoportunk, szervezetünk, és nem ismerjük egymást. Tehát tényleg ez egy nagyon nagy probléma, hogy túlságosan itt elaprózódnak az erők, és én is úgy gondolom, hogy talán, hogyha kicsit így egybefornánk, megtalálnánk a közös hangot, a közös erőt, akkor sokkal nagyobb hordereje lenne az egésznek. Jobban megismernék azt a kicsi civil csoportot is. Tehát én úgy látom. Az, hogy lefedi-e minden területet, én úgy látom, hogy azért 80-90%-ban szerintem lefedi. Tehát itt tényleg az állatvédőtől a környezetvédelemig, a kultúrától kezdve, tehát nagyon színes a paletta. Csak tényleg az kell, hogy kicsit most összetömörüljünk, mert nagyon-nagyon még úgy látom, hogy szét vagyunk esve. Ha valamelyik civil szervezet rendez valamit, akkor azt szereti, hogyha tudják, hogy azt ő rendezte. Ezt kérdezem, vagyis így fogom föltenni a kérdést, hogy nem lesz a gond az, hogy esetleg egy-egy rendezvényt, mondjuk az akciócsoport megszervez, és akkor nem az van odaírva, ugye, hogy a Szelisei akciócsoport, hanem az lesz odaírva, hogy a Pomázi Civil Egyesület. Tehát, hogy nem hangsúlyozódik ki a rendezvénynek mondjuk a szervezője. Vagy megtarthatják-e az egyesült, a szövetségen belül, tehát a saját maguk területeit, saját maguk rendezvényeit? Igen, ez egy jó kérdés. Tehát én úgy gondolom, hogy ezt nem úgy kell felfogni, hogy akkor most eltűnik az a civil csoport. Tehát ugyanúgy, ha szervez egy eseményt, a SZITA, akkor ugyanúgy ő lesz úgy lesz meghirdetve, hogy ő a főszervező. Az, hogyha segítséget kér, hogy még kell neki önkéntes, és a szövetség tud segíteni, akkor természetesen a szövetség mellé áll, és nem feltétlenül szükséges kihangsúlyozni. Tehát nem kell attól tartani, hogy most az a civil csoport eltűnik. Annyi, hogy mi együtt összetartunk, segítjük egymás munkáját, segítünk, ahol szükséges, de mindenki ugyanúgy a saját programját megtartja, ő lesz a koordinátora, ő lesz a főszervező, tehát ezt így kell értelmezni. Csak esetleg lehet, hogy a szövetség mondjuk, hogyha tudna egy pályázatot emellé a rendezvény mellé, akkor abban segít, hogy ebben... Így van, igen. Különben néztétek-e már, hogy milyen pályázati lehetőségek vannak? Most már nézegetem nagyon intenzíven. Hát én bízom benne, hogy újra megnyílik ez a civil támogatási alap, és tavasszal várható akár eszközbeszerzésre, vagy akár ha sikerül a házat megnyernünk, akkor felújításra tudunk pályázni. Egyelőre még úgy látom, hogy egy kicsit olyan holt szezon van. Mondtad, hogy turisztikai irodát kell működtetnetek. Így van. Ennek a realitását mennyire látod Pomázon? Én úgy látom, hogy mivel hogy nagyon sok turista jön, akár csak átutazóként is Pomázra, szerintem van ennek jövője. Mi ezt szeretnénk önkéntesekkel megoldani ennek a működtetését, főleg ugye hétvégén van szükség, amikor jönnek a kirándulók, tehát ott szükség van nekik akár egy mosdó lehetőségre, akár tudjanak prospektust venni, megismerkedjenek a helyi kézműveseknek
a tárgyaival, tehát hogy ilyen vásárlási lehetőséget is szeretnénk biztosítani, amellett, hogy információkat fogunk nekik nyújtani, és szeretnénk, hogyha nem csak átutazók lennének, hanem itt Pomázon maradnának, és itt akár a műemlékeket, a kastélyt, a mauzóleum, a templomainkat megnéznék, az Árpád kilátóhoz elmennének, tehát hogy itt környéken jobban ellátogatnának a helyi értékeinkhez, és ne csak az legyen, hogy átutazók, és akkor mennek tovább Szentkeresztfele, vagy Csobánkára, tehát hogy ezzel ez a célunk. Na most egy-egy ilyen csoportnak elég volt reklámterületnek, ha megjelenik, mondjuk a Facebook, ilyen kis Facebook csoportok alakultak, Pomázon is nagyon sok van. Igen. De ez elég lesz-e a szövetségnek? Vagy gondoltok más reklám dologban is? Hát mindenképpen, tehát én úgy vettem észre, hogy Pomázon ahány ember, annyiféle módszer kell, hogy megtaláljam. Tehát a Szitánál is észrevettem, hogy nem elég a Facebook, nem elég a szórólap. Volt olyan, aki oda költözött a lakóparkban, aki igényelte, hogy igenis Pomász TV-ben is beszéljek a Szitáról, mert hogy hozzájuk, főleg idősebbekhez nem jutnak el az információk. Tehát én úgy gondolom, hogy minden csatornát, ami létezik, meg kell mozgatni ahhoz, hogy az emberekhez eljusson. Akár honlap, internet, táblákat kirakni. Tőle nem áll távol már a szervezés, mert az idén nyáron, a pandémia alatt is rengeteg mindent szervezett a Szita oda Igen. térre, mert Igen. Hát máshová nem lehetett. Mennyire kell neked feladni közben a Szitának a vezetését? Hát nagyon bízom, hogy ez a kettő majd működni tud együtt. Nagyon sok tervünk van a Szitával, tehát épp most januárban volt egy ilyen online megbeszélés, hogy miket tervezünk, úgyhogy hát igyekszem az erőmet mind a két irányban mozgósítani, és egyiket sem elhanyagolni, úgyhogy nagyon bízom benne, hogy ez így működni fog. Úgyhogy hát most is igyekszünk a Szitával valami tavaszváró rendezvényt csinálni, ha már így a farsangról sajnos már így kicsúszunk, gyereknapot ugyanúgy, tehát ezek már lassan ilyen hagyományos rendezvényeink lesznek, hogy ugye már kétszer volt a farsangunk, a kiszebábégetés, táncoltunk, gyerekeknek volt foglalkozás, tehát hogy ezek nagyon jól sikerültek, és a gyereknapunk is, úgyhogy ezeket szeretnénk tovább folytatni, csak mindig valami plusz új ötletet belerakni, ami eddig nem volt. Akkor mellette szeretnénk a Bolha piacot beindítani, novemberben volt egy, és nagyon nagy sikere volt, nagyon sok árus jött, akik a saját kis portékájukat jöttek szívesen árulni, tehát úgy gondolom, ott az őstermelők mellett úgy kölcsönösen megfértünk, és egymás forgalmát is segítve nagyon sokan ellátogattak, nagyon nagy sikere volt. Ebbe például az a célunk, hogy minden hónapban legyen egy ilyen bolha piac. Uh-huh. Úgyhogy az árusaink már nagyon tűkön ülnek, és már mikor kérdezik, hogy hát már mikor engedít a kormányrendelet, hogy már csinálhassuk, mert már annyira tetszett nekik, hogy ott árulhattak, hogy hát igen, mindig mondjuk, hogy türelem, hát mi mindent megteszünk, de hát ha nem lehet, akkor nem lehet, úgyhogy nagyon nagy lelkesedés volt mindkét oldalról. A szövetség, hogy szövetség lettetek, ez adminisztrációs kérdésben mit jelent? Tehát ugyanúgy kell mindent adminisztrálni, elszámolni, mint egy bemutatni. Egyesület. Igen, igen. Tehát tulajdonképpen ez a jogi személyiséget nézzük, akkor ez úgy működik, mint egy egyesület. És az egyesületnek is azért
van elég sok adminisztrációja, tehát ahhoz tudom hasonlítani. Uh-huh. Igen. És ezt ki fogja felvállalni? Hát valószínűleg én, mint az elnök, igen, igen, egyelőre, de reményeim szerint lesz segítség könyvelésben is, és az a célom, hogy minden területen legyen egy felelős, aki egy kicsit úgy a kezeim alá dolgozik, segíti a munkámat, akár pályázatfigyelésben, akár a marketingben is, amiről beszéltünk, hogy minden oldalról meglegyenek az emberek szólítva. Tehát ebben valóban még a szövetségben meg kell beszélnünk, hogy kik lesznek a segítőim. Ahogy én figyelem, a civil csoportokat mindegyik fiatal házasok, gyermekes családok, kisgyerekek vannak. Ez neked nagy segítsége. Meg itt gondolok, hogy ez abban segítsége, ugye, hogy egy településnek mindig gond az, hogy a fiatalokat megszólítja. Igen, igen. Hát a SZITA a programjait úgy igyekszik összeállítani, hogy a családok részére, főleg a kisgyerekes családok részére legyen jó elfoglaltság, jó program. Tehát ezért van, hogy főleg gyerekprogramokat szervezünk. Természetesen jönnek fiatalok is, akik szívesen segítenek akár a program lebonyolításában, de az idősebbek is. Tehát én úgy látom, hogy az embereknek szüksége van arra, hogy közösségben legyenek. És ez teljesen független a kortól. Tehát az a lényeg, hogy mi tényleg így egy jó közösséget alkossunk ott Szelistjén, együtt jól érezzük magunkat, beszélgetünk, táncolunk, gyerekeknek kézműves foglalkozás, játékokat találunk ki, biciklis akadálypálya, tehát próbálunk azért, én úgy látom, hogy minden réteg azért megmozdul ezeken a rendezvényeken. Visszatérve még egy picit, ugye, hogy a szlovák házat szeretnétek székhelynek, vagyis székhelyül, ott ugye ott a tájház, annak a pályázatába bele van írva, hogy a tájházt is működtetni kell. Erről milyen elképzelésetek van? Igen, mi úgy dolgoztuk ki a pályázatunkat, hogy teljesen ez a civil ház bele fog épülni ennek a tájháznak a működésébe. Olyan programjaink lesznek, ami kiegészítik, tehát ha jönnek csoportos látogatás céljából, akkor nem csak, hogy ugye a tájházat mutatjuk meg, hanem próbálunk ehhez kapcsolódóan bent a civil házban, vagy előadásokat tartunk, vagy kézműves foglalkozásokat, ez korosztálytól függ. Tehát vannak olyan elképzeléseink, hogy akár ha jönnének iskolából, óvodából kisebb csoportok, akkor utána, ha megtekintik ezeket a régi értékeinket, utána a gyerekek valami az ő életkoruknak megfelelően egy kézműves foglalkozásban részt vehetnének. A nagyobbaknak pedig, főleg a felnőttekre gondolva, pedig amelyek kihaltak, ezek a régi népi mesterségek, azokról szeretnénk előadássorozatot indítani. Uh-huh. Tehát mi így szeretnénk szervesen beleépülni a tájháznak a működésébe, hogy ez ilyen rendszeres legyen, havonta, egyszer-kétszer is akár. Tehát itt a SZITA oldaláról a hétvégente mondjuk gyerek kézműves foglalkozás lenne, horgolás, varrás, valami kis játéknak a készítése, amit el tudnak készíteni a gyerekek, és az előadásokat pedig, ami a felnőtteknek, azt esténként, azt így havonta egyszer-kétszer így tartanánk. Színes program sorozattal indultunk egyébként, tehát ezen kívül például a Mázi Agapé gyülekezet,
az szeretne egy közösségfejlesztést kialakítani, tehát főleg az elkallódó fiatalok, akik nem találják a helyüket, úgy érzik, hogy nem tudnak hova elmenni, azokat megszólítva velük leülni, beszélgetni, játékos foglalkozásokat szeretnének tartani. A Magyarok Szövetsége meg például a magyarság eredetével kapcsolatosan szeretnének előadássorozatot indítani, uh-huh. akit ez érdekel. Tehát minden korosztálynak igyekszünk az igényeit úgymond kielégíteni. Figyelj, Fruzsi, ez nagyon sok önkéntes munkát kíván. Nem csak az adminisztrációban segítség, igen. hanem minden eleve maga egy programszervezés, annak igen. a kivitelezése. Nem fog-e a kedv egy idő után, úgy, hogy mondjam, egyre kevesebb? Ezt úgy oldjuk meg, hogy amiket így felsoroltam, hogy ki mit vállalt a civil házban, tehát azoknak az a civil csoport lesz a felelőse. Tehát azt a részét én csak távolról fogom nézni, ha szükséges, akkor segítek, meg átbeszéljük, de teljes mértékben, amit akár az Agapé gyülekezet, vagy a Magyarok Szövetsége, vagy a Szerb Opánke hagyományőrző egyesület vállal, ezeknek ez az ő feladatuk lesz. Uh-huh. És így bízom benne, hogy így nem fogok annyira szétesni a feladatokban, hogy ezt csak koordinálom. Említetted, hogy ugye támogatásokat is nagyon szívesen vesztek, igen. főleg a háznak a megújításához, meg hát gondolom a programok megszervezéséhez is, mert nem mindegyikre tud az ember pályázatot kikeresni, ami segítene a megvalósításban. Ez azt jelenti, hogy mivel jogi cég lettetek, van már bankszámlátok, igen. tehát támogatásokat vártok is, igen. gondolom. Igen. Aki igen. úgy gondolja, hogy ezt a célt szeretné támogatni, az igen. hol teheti ezt? Nagyon megköszönöm a Pomász TV-nek, hogy a bankszámlánkat, számlaszámunkat így megmutathatjuk. Tehát valóban várunk adományokat, ez mind a leendő civilházunknak a felépítésére fog menni, és mind pedig azért, hogy ezeket a tervezett foglalkozásokat meg tudjuk tartani, hogy legyen hozzá eszközünk, meg legyenek azok a tárgyi feltételek, amelyek, hogy tudjuk biztosítani ezeket a programokat, és előre is köszönöm minden támogatónknak, aki ezt megteszi. Hát köszönöm szépen mindezt, és én kívánok sok sikert. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, lakóknak, hogy itt lehettem. Pedig, igen, a pomázi lakosoknak pedig sok-sok programot, amit szerveztek majd. Hát és remélem, hogy akkor sikeres lesz, és el is jönnek hozzá. Így van. Köszönöm még egyszer. Viszontlátásra a nézőknek is köszönjük a figyelmet. Köszönjük szépen. A Magyar Tartalékosok Szövetség Pest megyei szervezetének külföldi kapcsolatai segítségével különleges adomány érkezett a pomázi idősek otthonába. A kamion kórházi és speciális ágyakkal volt megpakolva. Február 6-án délelőtt a Magyar Tartalékosok Szövetsége Pest megyei szervezetének közreműködésével megérkezett Magyarországra, a Pest megyei Pomázra, a németországi Oberpfalzi tartalékosok adományaival megpakolt kamion. Kerekes Sándor, nyugalmazott ezredes úr, a MATASZ Pest megyei szervezetének képviseletében folyamatos kapcsolatot tart német tartalékos barátaival, akik az elmúlt fél évben már a 10. kamiont indították útba Magyarországra adományaikkal. Magyar Tartalékosok Szövetsége egy 20 éves múltra tekint vissza, 2001-ben létrehozott civil szervezetként működik, és az kezdeti lépések megtétele után már felvették a kapcsolatot a német tartalékos szervezettel, szövetséggel.
név szerint Kerekes Sándor nyugállomány ezredes úr volt ennek a kezelője és kezdeményezője, aki MATASZ alelnökként is tevékenykedett egészen az elmúlt év közepéig. Ez a kapcsolat, tehát szintén közel 20 éves múltra tekint vissza, és a német tartalékosoktól már a kezdeti kapcsolat első lépéseitől kezdve folyamatosan kaptunk felajánlásokat, olyan segítségeket, amelyeket itthon, szociális otthonoknak, kórházaknak, öregek otthonának és mindenféle ilyen egyéb területre tudtak adományként adni a német kollégák. Tehát ebben semmiféle új keletű dolog nincs, ez nagyon-nagyon régi történet már. Milliárdos nagyságrendű az az adomány, ami a német tartalékos katonák részéről érkezett Magyarországra. Nagyon-nagyon sok ilyen felszerelés, kórházi felszerelések, ágyak, rollátorok, tolószékek, és meg lehetne hosszan sorolni, mennyi minden, ruhaneműk időseknek érkezett be az országba. Elsősorban abban az időszakban Szabolcs-Szatmár Mereg megyébe, Nógrád megyébe, Békés megye területére, Heves megyébe szerintem megszámlálhatatlan mennyiségű adomány érkezett már az elmúlt években, és most ehhez a vonulathoz csatlakozott Pest megye is. Történetesen azért, mert a Kerekes Sándor nyugállomány ezredes úr, akit említettem, MATASZ Pest megyei szervezetének a tagja. És a német barátai szintén felajánlották, hogy amennyiben van itt arra igény is, kell esetleg valakinek valamilyen itt otthonnak, szociális intézménynek segítség, ők tudnak most felajánlani elég sok minden kórházi ágyakat elsősorban, és ehhez kapcsolódó felszereléseket, ágyneműket, rollátorokat és mi egyebeket. Azért, mert ők felszámoltak ott néhány olyan intézményt, amiből ezek az eszközök kikerültek. Ezek nagyon jó minőségű, hibátlan, szinte újszerű állapotban lévő eszközök, anyagok. Egyetlen egy dolgot kellett csak a magyar félnek nekünk rendezni, az pedig a Magyarországra történő szállítás. Ezt a szállítást pedig itt Pomázon a polgármesteri hivatal, a polgármester úr Leidinger is felül vállalta. Miután egy fuvarozó céggel ő tudták venni a kapcsolatot, aki Németországból üresen jött volna az egy kamion, úti célt váltott, és fölpakolták, és mai nap folyam megérkezett ez az adomány ide Magyarországra, Pomázra, ebbe az intézménybe. Ez volt az első, hogy amikor megkérdezték, hogy ilyen elektromos ágyakra szükség van-e Pomáznak. Hát az volt az első, hogy felvettük a kapcsolatot a Szociális Szolgáltatási Központnak a vezetőjével. Van szükségre, nincs szükségre, mert ha nincs szükségre, akkor természetesen akkor felajánlják más településnek, tehát akkor megy máshova. Hát azt a választ kaptuk, hogy szükség van rá, akkor tárt kapukkal és szeretettel fogadjuk. A polgármester úr írt egy e-mailt és küldött néhány fényképet az ágyakról, és kérdezte, hogy szeretnénk-e ilyeneket, vagy mit szólnánk, hogyha hoznák ide az intézménybe. Hát így küldtem tovább a kolléganőmnek, az átmeneti gondozóház csoportvezetőjének, és így együtt újjongtunk, hogy az volt a reakció, hogy természetesen, örömmel, nagyon szeretnénk, csak hogy azonnal meg szerettem volna osztani az örömemet, amit így éreztem, hogy ennek az adománynak a kapcsán. Miután kevés beteg ágyunk van, és a szobákban, hogyha igény volt rá, most is volt, hogy ki kellett cserélni az ágyakat, ha ugye látott olyan állapotba került, de most ezen ugye gondolkoztunk már, meg majd végig fogjuk gondolni, hogy egy ilyen kis apartmanban három férőhely van, az három ágyat jelent, úgyhogy szép lassan majd beosztjuk, és akkor lecseréljük az összes ágyat. Most először a fertőtlenítés jön, amit polgármester úr egy ilyen ózongenerátoros történettel fognak megoldani, és akkor majd szép lassan elkezdjük ezeknek a cseréjét. Leidinger István, városunk polgármestere köszönetét fejezte ki a MATASZ Pest megyei szervezetének, Kerekes Sándor nyugállományú ezredes úrnak a segítő közreműködésért, és a legnagyobb elismerés hangján szólt a német tartalékosok, valamint a német Vöröskereszt munkatársairól, áldozatkészségéről. A Szociális Szolgáltatási Központ az önkormányzati intézmény, a finanszírozása az van egy állami normatíva rá, van egy önrésze az
intézménynek, illetve hát van egy önkormányzati fenntartási része az intézménynek, és egy integrált intézményről van szó, tehát nem csak idősek ellátását végzik, hanem van itt nappali szolgálat, van 24 órás bentlakásos szolgálat, ide tartozik gyermekvédelem, illetve a család és gyermekjóléti szolgálat, ide tartozik a védőnői szolgálat. Régben még a bölcsőde is ide tartozott, de aztán az átkerült az óvodákhoz. Tehát egy elég nagy és kiterjedt intézményhálózatról beszélünk. Német tartalékosok között is természetesen vannak olyan emberek, akik ezt az egész történetet német oldalra összefogják. Közülük is kiemelkedik Késten Schmid úr, aki ezeket az eszközöket, anyagokat a német hadsereg különböző helyeiről beszerzi, raktározza, szortírozza. Tehát ő az, aki igazából ennek az egésznek az egyik fő irányítója. A másik, aki nagyon fontos ebben az adományozásban, Hans-Dieter Böckl úr, aki az Oberpfalci tartalékosok magyarországi referense, és természetesen a Német Vöröskeresztnek a képviselői, akik kapcsolatban vannak a német tartalékosokkal, Walter Schattler úr, ha jól emlékszem a nevére, és Dieter Baldauf úrnak a nevét is meg kell említeni. Ők négyüknek kiemelten szeretnénk megköszönni ezt a segítséget. Természetesen nem elfeledve az, hogy ők sem tudták volna ezeket a munkákat elvégezni, és ezeket az adományokat részünkre biztosítani, ha nincs az a fantasztikus társaság még mellettük, több tucatnyian, akik ebbe a munkába részt vettek. Dr. Király Eszter, az önkormányzati fenntartású intézmény vezetője elmondta, hogy a gondozóházban 18 fő részére tudnak ellátást biztosítani, ami bentlakásos rendszerű. Folyamatos, 24 órás gondozói szolgálatot tartanak fent, orvosi ügyelettel, amit a gondozottak egészségi állapota és magas átlag életkora is szükségessé és indokolttá tesz. Tudtuk, hogy több ágy fog érkezni, azonnal elkezdtük gondolkodni, hogy hova tudjuk elhelyezni. Mindenképpen arra gondoltunk, hogy nagyon régiek az ágyaink, és van, amit már össze kellett szögelni, mert az egyik széttört. Tudtuk, hogy meg fogjuk oldani, és a többit legfeljebb, amire nincs szükségünk, azt meg továbbadjuk, de beteg ágyunk összesen azt hiszem 3 vagy 4 darab van, úgyhogy, és idős, nagyon sok fekvő betegünk van, vagy fekvő ellátottunk van, tehát szükség van az ilyen ágyakra, még akkor is, hogyha mi nem egészségügyi intézmény vagyunk, hanem szociális intézmény. De ezek az ágyak, hogy emelhető a magasságuk, mindenképpen nagyon sok segítséget fognak jelenteni a kollégáimnak a mindennapi gondozási tevékenységük során. Hát ámulat és bámulat, úgyhogy nagyon-nagyon örülünk a rengeteg elektromos betegágynak, szobavéc, rollátor, az ágybetétek, úgyhogy ámulok, bámulok, el sem tudom mondani, hogy mennyire örülünk neki. Ahogy Eszter is elmondta, nagyon sok olyan idősünk van, aki fekvő beteg, és hát végül is ez az ő kényelmüket szolgálja, és másodszorban pedig a gondozónőknek, tehát az ő egészségüket is védjük azáltal, hogy ők megkönnyítik az emelést, a betegforgatást, ugye ezek emelhető magas ágyak, nem ilyen régi poszdória ágyunk van, úgyhogy azok már sorra mennek tönkre, és akkor ezeket ki tudjuk cserélni. A most érkezett adományok jelentős részét elektromos kórházi ágyak, matracok és ágynemük, rollátorok, tolókocsik és masszázspadok tették ki. Ezzel lehetőség nyit az elhasználódott régi bútorzat cseréjére, ami nagyban hozzájárul a gondozóházban ápolt 3 férfi és 15 női idős betegember életminőségének javításához, és természetesen jelentősen megkönnyíti és hatékonyabbá teszi az ápoló személyzet munkáját, mivel a betegek mozgatását, felültetését, lábfelpolcolását ezekkel az elektromos többfunkciós ágyakkal sokkal kíméletesebben tudják végezni, mint a régi, hagyományos ágyakon. Viszonylag egy új épületről beszélünk, mert hát viszonylag egy épülethez képest, tehát ez most egy 11 néhány évvel ezelőtt épült ez az új szárny a
szociális szolgáltatási központnak, de hát ezt az adományt, ezt természetesen, ez már szakma, mondjuk nem értek hozzá, de gondolom, hogy nem csak az itt lévő bentlakók fogják használni, hanem itt vannak benne olyan ágyak, amit mondjuk ki tudnak a családsegítők adni azoknak a családoknak, akiknek szükség van rá, mert hozzátartozójuknak szüksége van rá, illetve vannak itt kerekesszékek, rollátorokat pakolnak éppen most a kollégák a kamionról, tehát egy csomó olyan dolog, amit nem biztos, hogy itt tudnak felhasználni, hanem ki tudnak vinni, és családoknak is nagy segítség lesz. Ezek a szociális intézmények nagyon, azt nem mondom, hogy el vannak hanyagolva, de azért a felszerelési tárgyaik nem minden esetben a kor követelményének megfelelő színvonalúak. Itt is elég elavult az a eszközállomány, amire rendelkezett az SZSZK. Itt az ágyakra gondolok elsősorban régi falkeretes ágyak, amelyeket éppen beszéltem az igazgatóasszonnyal egy pár perc előtt, és mondta, hogy ez most nagyon jókor jött ez az adomány, mert már egyet-kettőt úgy kellett volna összecsavarozni. Most miután erre itt igény volt, hogy ezt ők nagyon és jól tudnák használni, úgy gondoltuk, hogy akkor nosza rajta, akkor hozzuk ezeket a szállítmányt, ezt a szállítmányt ide irányítsuk. Az önkormányzatnak milyen a kapcsolata a MATASZ-szal? Szerintem remek, tehát elég régi a kapcsolatunk. Még lánykoromban tartalékos versenyző voltam, THV-ztam, de nem onnan van a kapcsolat, hanem egy jó 10 évvel ezelőtt körülbelül, amikor a Pest megyei MATASZ-nak Pomázi lett az elnöke, Bíró Sándor, azóta jó a kapcsolatunk, hát Pomáziak összejártunk, tehát találkoztunk, beszélgettünk sok mindenről. Az elmúlt héten egy páratlan páros mesélt alkotói módszerekről, sikerekről, tervekről, közös munkákról és egyéni utakról. Tóth Barnabás és Simonyi Balázs filmrendezőkkel beszélgetett munkatársunk. Szóval mind dolgozom, tessék! Kemény! De benne csappel! Mind dolgozom! Most erre tudok választani, mindig ezen már azt mondja, hogy a fióknak írok, nem tudod. Én annak írok. Egyébként. Ez jó? Nem, hát csak mondom, hogy igen, kb. Igen, ilyen áll. Nem, most az a, egyébként tényleg ritka pillanat van az életemnek, hogy valami úgy dolgozom, hogy abból minden bizonyan lesz valami. Tehát egy nagyjátékfilmet írok, Stefan Zweig saknovellájából. Tóth Barnabás 9 évesen Szantus János Hülyesség nem akadály című filmjében tűnt fel első alkalommal. Majd az Eldorádó, a Legényanya és több játékfilm gyerekszerepe után Szabó Ildikó Gyerekgyilkosságok című drámájában kapott főszerepet. 2007-ben Született Lúzer című televíziós vígjátéksorozatot rendezte, ami az első magyar forgatókönyv alapján készült HBO sorozat volt. A Susottász című kisjátékfilmjét beválogatták több rangos európai és amerikai filmfesztiválra, és a 2019-es Oscar-díj legjobb élőszereplős rövidfilm kategóriájának 10 kisfilmet tartalmazó szűkített listájára. 2019. szeptemberében debütált az Akik maradtak című filmdrámája. Magyarország ezt a filmet indította a 2020-as Oscar-díj versenyben, ahol a legjobb nemzetközi játékfilm kategóriában ugyancsak a szűkített listáig jutott. Korán kezdtem, a Balázshoz hasonlóan gyerekszínész voltam, tehát a kamera meg a filmezés világa valószínűleg ott megérintett, de először színész akartam hosszan lenni, csak aztán az nem sikerült, többszöri sikertelen felvételi után közben elvégezve egy közgáz vagy külker szakot, de utána annyira szerettem a filmeket, továbbra is nézőként, hogy egyszerűen tudtam, hogy ilyesmit kell csinálnom. De az is ilyen rögös volt, először producer szakra jelentkeztem, mert féltem rendezőre, oda fölvettek, akkor átmentem rendezőre, szóval így nagyon hosszú volt, és még utána, még a diplomával a zsebemben már 20 nem tudom hány évesen is, még nagyon hosszú út volt, tehát 10 év telt el az első filmemig, 10 következő év a második filmemig, úgyhogy szóval nagyon állandó, mindig nagyon lassan lépegetek előre, de reméljük, hogy azért folyamatosan. Simonyi Balázs 1986 óta szinkronizál. Több ezer tévé és rádió reklámhoz, külföldi filmhez kölcsönözte a hangját. Gyerekkorában ő volt többek között az Oroszlán király Szimbája.
a Simpson családban Bart hangjaként volt hallható, forgatott dokumentumfilmet ultrafutókról, antikváriusokról, könyvneperekről, afrikai gyerekkatonákról, viktóriatavi halászokról. 2014-ben 50 kilométeres futásban országos bajnoki ezüstérmes. Négyszeres Ironman, négyszer teljesítette az Ultra Balaton és a Spártatlon ultrafutó versenyeket. Filmszakra is jártam az egyetemre, nem csak magyar szakra, de az nem gyakorlati filmszak volt, hanem ilyen elméleti filmszak volt, és mindig volt bennem annyi lázadás, hogy általában az ellenkezőt csinálom, és hogyha valahol csak elmélet volt, akkor csináljon az ember gyakorlatot. Akkoriban nem díjazták annyira, hogy az ember filmeket készít az ELTÉ-n, ma meg saját filmműhelyük van. Hát változnak az idők. Mennyire nehéz manapság így filmeket készíteni? Ilyen hivatalos nagy játékfilmeket, mozifilmeket profi pénzből egyre nehezebb elkészíteni. Egyre kevesebb film fog készülni Magyarországon. Az eddigi, mit tudom, 15-20 is le fog menni, szerintem 5-10-re, és tehát, hogy valószínűleg egyre szűkebb gárda fogja kapni, lehet ezeket a, tehát ez nem tudni, mi lesz. Az biztos, hogy ilyen profi körülmények között szerintem egyre nehezebb lesz. Viszont a technika fejlődésével, meg ezekkel a forgalmazás viszonylagos demokratizálódásával, tehát a streaming, meg a YouTube, meg az internet, azért lehet, hogy tökre megváltozik ez az elitista filmkészítés, és lehetséges, hogy mondjuk ezt régóta mondják már, 20-25 éve, és ez még nem történt meg, de lehet, hogy lesz egy ilyen digitális forradalom, ahol már sokkal olcsóbban. De bizonyos költségeket nem lehet megúszni, egyszerűen nem lehet. Nem lehet a színészeket, a világítást, a helyszíneket, a technikát, a kamerát, a stábot, sajnos nem lehet. Tehát nem... Egyszerűen egy ingyen film, ha csak nem olyan a tartalom, hogy három ember eltéved egy erdőben a saját kamerájukkal, akkor egyszerűen azon látszik, hogy egy ingyen film, és ez nem változik szerintem, de mindjárt átadom a szót a kollégának, meg fog cáfolni. Nem, mert az biztos, hogy a film egy, ha nem a legdrágább művészeti műfajok egyike. Összevetve mondjuk egy könyvvel, amit mondjuk a megfizetik az írót, meg a nyomtatási költséget, meg a promóciót, az is mondjuk egy menő magyar írónak a költségvetése az új kötetének nincs szerintem 5-8 milliónál több, míg egy napot tudsz mondjuk egy nagy játékfilmnél ennyiből kihozni. Tehát, hogy és a hatásmechanizmus meg totál eltérő, mert az írók könyvét lehet, hogy megveszik és elolvassák 30 ezeren, míg a moziba mondjuk bemennek 5 ezeren, 10 ezeren. Szóval, de ez egy ilyen műfaj. Én azt gondolom, hogy a gerilla filmezés, mint olyan, amiben mi fölnőttünk, az fog így megszűnni, mert egyszerűen annyira hozzáférhető a jó minőségű, könnyű technika. Most már mindenkinek gimbalja van, és stabilizálós mobiltelefonnal járkál, 20 ezer forintért megrendelhető az Alibabáról. Tehát olyan profi szettek rendelhetők, hogy szerintem a különbséged az felhozni, hogy kinek van mondani valója, és hogy azt milyen eredetien tálalja. Mondjuk régen is így volt, csak régen a technika valahogy demokratikusabb volt, mindenkinek ugyanaz a szar jutott. Én azt látom, hogy a mai világban az tud statisztikailag érvényesülni, aki egyszerűen szőnyegbombáz projektekkel. Tehát minél többet bead, és abból valami beakad. Az, aki mondjuk egy tervet dételget, mint mondjuk én, az várhatja, és ki kell böjtölnie. Mire vagytok a karrieretek során a legbüszkébbek? Talán az, hogy mindig szabad tudtam lenni. És ezt képviselem, és ehhez ragaszkodom, és nem vagyok hajlandó semmilyen olyan dologba belemenni, ami ezt korlátozza. Nehéz kérdés, hogy mire vagyok a legbüszkébb. Hát talán remélem arra, hogy igyekszem megmaradni embernek, esetleg alázatos, vagy kíváncsi, vagy nyitott embernek, és hogy sikerült a magánéletemben olyan emberekkel körülvenni magam, mondjuk a családomra gondolok, akik esetleg szólnak, hogyha elkezdek szörnyesedni. És nem feltétlenül a siker vagy a népszerűség szörnyesíti az embert, hanem egyszerűen, ha sokat rendezel, akkor szörnyé válsz, mert egész nap dirigálsz sok embernek, és hazamegyek, és akkor dirigálok a gyerekeimnek, hogy de olyan stílusban én ezt veszem észre. És akkor szólnak, és akkor így, tehát hogy szabályozó vagyok, és remélem, hogy a személyiségem nem tud, vagy nem fog
túlságosan torzulni. Filmről beszélnénk, amit netán készítettek, azokból melyik az, amikre úgy szívesen emlékeztek vissza? Volt egy 2006-ban egy Super 8-ra forgatott film H. Jánosnak egy novellájából, az úgy közel áll a szívemhez, mert egy adaptáció, tehát irodalmi gyökere is van, és zenéről szól. És ez most jutott eszembe, hogy én annak idején a szolfézsórákról mindig ellógtam a könyvtárba, és ez milyen érdekesen köszön vissza ebbe a filmbe. Talán a két kedvencem talán, amit nagyon szeretek, az az újratervezés, ami az interneten volt nagyon nagy siker, és azt megélni, hogy az tényleg egy ilyen szinte egy ilyen országos esemény volt az alatt, egy hét alatt, amíg ott az interneten lehetett rá szavazni. A másik meg a susotás, ami meg abból a szempontból büszkeség, hogy azt gyakorlatilag ugye szinte a semmiből hoztam létre producerként is, tehát én szereztem a pénz nagy részét, és akkor egészen eljutott az Oscar legjobb 10-be. Tehát hogy ez hogy a semmiből majdnem egy órási siker, vagy majd, hát ez már végig is órási siker persze, de hogy nagyon pici hiányzott, hogy akár ebből egy Oscar jelölt film legyen. Szóval talán ez a kettő, azt hiszem. Kedves nézőink, Önök Heti Krónika című közéleti magazin műsorunkat látták. Nézzenek bennünket az ismétlések alkalmával is. Ne feledjék, minden pénteken 18:07 perckor Heti Krónika. Viszontlátásra!